Minden műsor elején van egy rész, amikor bemutatják, hogy a műsorvezető milyen elfoglalt, tehetséges, fontos és édes ember. Hát itt nem lesz. Persze én is elfoglalt, tehetséges és édes fontos ember vagyok, és akkor mi van? A könyökömön jövök ki. Csinálok egy csomó mindent, szeretem is persze, de azért ez is egy verkli. Ne értsenek félre, így akartam élni. Na de minden nap? Tudom, aki izének megy, az ne izéljen, mint a fürdős izé. Nem is az, mert rengeteg szép van a napjaimban, sok örömmunka jut a muszájmunkákra, és végül is szabad vagyok. Talán ez a legnehezebb, hogy én döntök a sorsomról, és érzem, hogy most megint döntenem kell. Valami nem stimmel. Dobozban élek. Lehet, hogy kívülről úgy látszik párnázott, csillogó aranyszelencében, de az is egy doboz. Munka, család, munka, család, haverok, fejfájás. Valami kéne, valami más. Nem egy délutára kéne kimozdulni, hanem komolyabban. Agyilag kéne változtatni, vagy legalább megnézni, hogy mások hogyan élnek a saját kis dobozaikban. Néha azt érzem, hogy valaki rakjon bele egy dobozba és küldjön el valahová, ahova eszembe se jutna magamtól elmenni. De hát ilyen úgy sincs. Igen? Biciklisták, kutya. Jó napot! Szia András, hogy tetszik, amit látsz? Köszönöm. Ez például sokat ígérő. Állati. Jó, ez tetszik. Indulj el az úton és keresd a Rostás család disznaját. A Rostás család disznaját. Hát akkor gyerekek, nagyon úgy néz ki, hogy megyek a cigányokhoz, de miért a disznójukat kell keresni? Az, hogy vajon egy roma disznó sorsát kell feltérképeznem, és hogy szociológusként hogyan oldom meg az etnikai állatszociológia interjú kérdését, ezt nem tudtam, ezért titkon felmerült bennem, elsősorban gyomorból indulva, hogy a disznó talán később inkább tányérokra kerül. Hogy ott egy sátor van. Na, lehet, hogy ez egy disznóvágás. Jó napot! Hajós András vagyok, és nekem az lett mondva, hogy a Rostás családot kell keresnem. Jó helyen járok? Tessék befáradni, éppen jól jött. Köszönöm. Hajós András, hello. Tessék befáradni. Hajós András. Kislányok. Hello. Közben hátra is mehetünk. Mióta? A disznóvágás az nem most kezdődött? Nem, az reggel 6-kor. Már reggel 6-kor kezdődött. Azt rögtön észrevettem, hogy a legnagyobb különbség az a családfő és az én köztem fejmagasságunk között elhelyezkedő 1,5 méter lesz. Tehát, hogy a Tibi apró ember. Bemutatnám neked, hogy ki kicsoda. Na igen, aztán nem árt tudni. Ő a sógorom, Gabika, apukám, Rostás Tibor, sógorom, Dani, anyukám, aki éppen a kolbász, az adja összefele, és akkor a sógornőm, Ibolya, Brana, úgy mondjuk neki Brana, sógornőm úgy szintén, feleségem az Margó, kislányom Rostás Tünde, anyósom. Malacot hogy hívták? Vagy nem jutott neki név? Nem jutott. Nem volt ideje rá? Nem volt ideje rá, így van. Ja tényleg? Fogalmam sincs róla, hogy hol vagyok, milyen településen. Akkor ezt tisztázzuk már. Igen, Nyírvasvári. Közvetlen errefele Románia, ugye? Aha. Mátészal, akkor Nyírmegyes, Nyírcsászári, Hodász, Nyírbátor, és Nyírbátorhoz van ők a legközelebb? A legközelebb Nyírbátorhoz. Akkor sok képben vagyok. Így van. Tudok valamiben segíteni? Akkor gyere már, segíts nekem, légy szíves, ezt ott megfognád, és akkor így együtt átvinni, jó?
Milyen lesz, csípősre van, vagy milyenre van csinálva? Igen, rendesen. Nem annyira csípősre. Az nem is baj, ha nem annyira csípős. Nem annyira csípős egyébként. Nem vagy vegetáriánus, ugye? Még nem. Hát akkor ma nagyon jó fogsz lakni a mi kultúránkba, az biztos. Ma estére már lehet, hogy az leszek. Annál nekem nem kell. Jó. Jó. Aha. Nem kell benne már semmi, mert Én nem szeretem, ha nagyon fűszeres, ha nagyon mi csípős se vagy szeretjük ilyesmi. a gyermekek. Akkor nem lehet se. sokat enni belőle. Így van, így van. Sertéshús nem zavar, sertéshúson nőttem fel. A késői szocializmus sertéshús alapú volt. Hát májkonzervet ettünk, löncshús konzervet, székelykáposzta konzervet, kolbászt, parizert, zsíros kenyeret, minden sertésből volt. Ami nem sertésből volt, az kőolajból volt. Anyukámnak lesz a születésnapja, és akkor ilyenkor a család ugye segítget, hogy előkészíteni a születésnaphoz is a kellő dolgokat, és akkor ilyenkor főzés, mindenféle előkészülés van, és akkor holnap lesz a születésnap. Még jönnek Családos- mások is, vagy csak Persze, így jönnek szűk még, körbe? jönnek még rokonok, és mi olyankor eszünk, iszunk, mulatozunk. Szóval nekünk ez a lényege. Hát oda ne lássuk. Hú, itt valami akció van. Roma nyelven, így adják a tippet egymásnak, hogy kellene. Milyen cigányok vannak ki? Lovári cigányok laknak itt. Igen, itten ez a része beszéli az anyanyelvet. Mindenki? Te is beszéled? Nem minden, én beszélem. És Igen. gyerekeim? Ők még? Na ott a probléma, hogy azt nem tudjuk, hogy miért ők egy kicsit kezdik elveszteni ezt az egész anyanyelvet. Iskolába se tanul semmi? Iskolába se. Ugye az volt a probléma, hogy valamikor ezelőtt, mit tudom, 80-as évek, meg 60-as években, mikor még ugye apám kisebbek voltak, és akkor elmentek az iskolába, akkor csak cigány nyelvet beszéltek. És volt cigány tanító? És nem volt cigánytanító, és emiatt a gyerekek nem tudtak. Hoppá, a kutyánál van egy iszonyú nagy darab. Hopp, nem baj, most már azt elvitte. Az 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 előbb előbb. meg akartam dicsérni, hogy csak járkál körülötte, de a kis Nem sunyi baj. addig tette magát. Na hát itt ilyenek a jószágok is. Itt ellopják. Tibinek volt egy megjegyzése, hogy na nálunk még a kutya is lop. Ez egy nagyon kényes, veszélyes dolog, de én egyébként szeretem azt, a bizonyos feszültségeket kimondással feloldunk. Tehát lehessen már viccelődni. Pláne annak, aki érintett. Lehet, hogy már nem sok van benne. Igen. Igen vagyunk. Hát, még elég lesz. Ráhagyjuk, azt teszünk majd bele. Kis kolbászok lesznek. Úgy fogjuk nevezni, nyilvasvári csórókolbász. Ahol kolbász van, ott már gazdagság van. Igen. Megyek akkor beveled be, meg kezet Jó, mosok. kezet mosunk, gyere, nyugodtan. Itt van a fürdőszoba. Lányod nem annyira szeret belenyúlkálni ezekbe a dolgokba. Mi? Ja, nem. A mai gyerekek már nem szeretik ezeket a Hát trükköket. nem annyira már, nem az ő Ennyi fel. idős? Ő 16 éves. 16. 16 éves. Ez már komolykor, 15 az én lányom. Figyelj, én beletöltöttem egy kis kolbászt itt a vízvezetékrendszerbe is, jó? Hát nem van semmi probléma. Na. És akkor Tündike, mutasd már be Andrisnak, jó? A helyiségeket, én is megmosom addig a kezet. Jó? Hát szóval itt a konyha. A konyha a főszereplő, mi? Igen. Mit készít anyu? Rizsát. Ki A szereti szoba. ennyire a virágos dolgokat, hogy mindenhol Anyukám színes virágos? minden virágot, mindig virágot kap születésnapjára is. Ó, de komolyra van ez is. Virág mindenhol. Ezt apukám csinálta. Ő csinálja ezt? Igen. Ilyen ügyes kezű? Én nem tudnék ennyi stukkó között élni, hogy mindenhonnan egy rózsas stukkó van, de ugyanakkor pedig az ember, aki a saját házát felépíti, hadd díszítse már úgy, ahogy neki tetszik. Az igazi lánybirodalom. És ott egy gitár. Azok mik azok a kupák? Országos. Egyházi. Egyházi Roma Roma kórusverseny. kórusverseny.
Ezt a kettőt, a két szélsőt, Aha. ezt még 2009-ben nyertem. Fenn Budapesten volt egy ilyen tehetségkutató sztárpalánta. Ez az aranyminősítést kaptam, meg a United együttestől az egyik külön díjat is Aztán megkaptuk. Kórussal többen? Nem, én Azt egyedül, meg apukám kísért. Ja, mindig apa apukám, kíséri? Igen, én szoktam kísérni. Milyen érzés, mikor a gyereket kíséred? Mert én nekem egyik gyerekem se Ó, igazán nagyon érdeklődik feszült a vagyok. zene iránt, de hogy én összetojnám magam, hogyha ott Mindig attól félek, érte hogy... izgulsz jobban, Igen, gondolom. mindig attól félek, hogy én rontok, és akkor majd én rajtam lesz az a rossz dolog, hogy... Egyébként nem szokott. És nem szokták azt mondani, hogy az öccse vagy? hogy így... Én szerintem olyat látni, hogy egy apa büszke a lányára, és azért büszke rá, mert ő tanította valamire, és az tehetséges, hát szerintem ez a legszebb dolog a világon. Úgyhogy egy kicsit én is elérzékenyültem, már amennyire a gyomorkorgás ezt engedte. Na menjünk, csináljunk valamit, Menjünk, hát, ha csináljunk lesz valami dolgokat, a hasznom. többiek. Azok van. És akkor a lányok hol vannak itt a toroskáposztó fölött, ugye? Ezek már biztos kimentek leszűrni valamit. Nem, majd kimehetünk mi is. Szerintem megnézzük, hogy mit tudunk még segíteni. Nem jó, mert kijön. A ferekorban. Ez lesz a tarka hurka, az lesz. Már ki is hasad. Na, én nem nyúlok ehhez többet, mert amikor hozzányúlok, csak baj van. Andriskám, hozzák a toros, odaülünk enni, oké? Jövök. A Köszönjük toros szépen. káposzta, az mitől toros káposzta? Az első sütésű hús. Talán igen. Igen, Én igen. nem melléd ülök, mert összetérdezünk. Aha. Nem lesz jó. Úgy üljél, hogy elférje. Iskolai pad? Ez iskolai pad, így van. És az a szokás romáknál, hogy csak férfiak ülnek asztalhoz. Nálunk ugye a nők, lányok azok nem szoktak. Mi amikor úgy Na férfiak? de ezt hétközben nem így Hétközben nem. tartjátok. Csak ilyen Ha ilyen eseményeknél. ünnepi van. Események, Akkor olyan régi, így. hagyományosan. Így van, hagyományosan. Hát nem túl szép igazságos dolog, de Nem igazságos, de nálunk ez így van. Ez a mi Így van. szubkultúránk. Gyere apu, szedjünk vagy szed el magadnak? szedek magamnak. Jó, nagyon, tessék parancsolni. Köszönöm. Ugye nálunk bizonyos kajáknál, romáknál úgy van, hogy mi van, amikor még kézzel is oda nyúlunk. Egy hús, vagy bármit nem feltétlenül muszáj Hát akkor- használni az evőt. Akkor én is roma vagyok néha, mert Így van. Így van. És akkor fogyasszál, jó étvágyat mindenkinek. jó étvágyat. Jó. És mondjuk, ha valaki egy, mit tudom én, 10-11 éves fiú, vagy tehát, hogy a férfiakhoz hány éves korától ül le? Vagy meddig számít gyereknek? Amikor megnősül, akkor igazán ülhet le. Attól kezdve. Ez az egész arról szól, minden kultúra közötti találkozás, itt mindig bejön a mutatás. Mutatni kell egy kicsit a gazdagságot, és a szegény emberek azok általában, vagy a nehéz helyzetben élő emberek, azok még kényesebbek erre. Még többet akarnak kirakni az asztalra, még többet akarnak itatni, még jobban mutatni akarják, hogy nem sajnáljuk. Csak hát velem rácsesznek, mert én meg is eszem, és meg is iszom. Köszönöm a vendéglátást. Nagyon szívesen egészséget. De még ez egy csomó dolgot nem is tudok rólatok, mert nem tudom, mit dolgoztok. Sógorom az oktatásszervező. Inkább ilyen esti tagozatú képzésekkel foglalkozunk, és az az elsődleges célja, hogy nem az iskolát keresik meg a diákok, hanem az iskola rajtunk keresztül, oktatásszervezőkön keresztül keresik meg a diákokat. Úgy, Tulajdonképpen akkor neked kell menni, Igen. meggyőzni igen. embereket, vagy a szüleiket, hogy járjon el, adja be. Így van, ez a legfontosabb. Volt olyan szülő, hogy azt mondta, hogy elsős volt a gyerek, és azt mondta, hogy nem engedte. És mondta, hogy miért nem engedett el. Azt mondja, mert ő se lesz belőle semmi. Így mondta. És mindig azt mondta, hogy magadból ne indulj ki magadból. Ennek a gyereknek annyi sok lehetősége van. És ha már te itt elszúrod, akkor mi lesz vele? És te mit csinálsz? Mert most már akkor Ja, igen, sógorkomát végigbeszéltünk. Én most így jelenleg itt polgármesteri hivatalnál közmunkásoknak vagyok brigádvezető. Nehéz csinálni ezt is, mert ugye roma embereket terelgetni jobbra-balra. Az azt jelenti, hogy neked a feladatod az, hogy ha van egy, mit tudom én, építkezés, vagy van valami, amire a közmunka ki van rendelve, akkor te szeded össze a Az csapatot. embereket, igen, és akkor ott lenni velük, és akkor közben irányítani, így van, őket. Ti hogy vagytok itt Vasváriba a gágyókkal? Itt milyen a Nagyon milyen jó. a viszony? Jó viszony. Mert azért azt látom, hogy Jó. itt tulajdonképpen ezen a részén a falunak ez inkább a cigány része. A romák lakta terület, igen. Itt van ilyen
megosztottság, hogy a cigánykocsma, a magyar kocsma, hogy itt, ha ők bemennek ide, ha ők bemennek oda, akkor konfliktus van? Igazán nincsen konfliktus, meg nincs megkülönböztetés. Én szerintem nincsen megkülönböztetés. Az, hogy elnevezik, hogy a legközelebbi bolt, mondjuk cigánybolt, az már csak így De ti is úgy hívjátok, vagy csak a... Van, amikor igen. Igen, valamikor azt mondjuk, hogy ide menj a cigányboltba, de egyébként nem csak cigányok mennek mondjuk ebbe a boltba, hanem mennek ugyanúgy magyarok is. Szóval nincsenek itt olyan nagy botrányok. Nincs, hála Istennek. Jó viszony van a magyarok között, konfliktus nem igazán van. Hála Istennek. Azért örültem neki, hogy nem azzal kezdődtek a történetek, hogy ki hogy bökött, meg kicsodát, meg milyen verekedések vannak, de tehát ezt nem lehet eldönteni, hogy így van-e vagy sem. Aztán, hogyha nincs probléma, azért van-e így, mert esetleg annyira elkülönülten élnek, külön boltjuk van, külön helyekre járnak, külön utcákba mennek, hogy nincs is idejük találkozni. Vajon ez akkor béke, vagy akkor ez már inkább csak egy ilyen szomorú szegregáció? Lucsi, elszaladok a boltba, mert nincs kenyerünk meg hagymánk. Jó. Nem mehetek el veled? Hát ha van kedve, nyugodtan. Az egyébként úgy illendő, vagy nem tudom, hogy én elkísérem őt, vagy nem fognak megszólni mindent. Mert erre a boltra kíváncsi vagyok, meg szerintem veszek néhány sört, mert én inkább vagyok. Jó lett. Jó. Akkor jövök mindjárt. Ez akkor az a cigánybolt, ahol megyünk? Amit legalábbis a Tibi mondta, hogy hát ugye egymás között ez a neve. Igen, de ma biztos egyébként nem az ez a neve, hivatalos neve. persze. Te nem Van szereted neki. így hívni? Hát én nem szoktam így szólítani, én mindig azt mondom, hogy elmegyek Ilus néninél, mert ez a bolt Ilus néni volt nagyon rég, de azóta átvette a fia. Te egyébként mindig elegáns vagy ennyire, vagy csak az ünnepi alkalom miatt? Hát általában megpróbálok az lenni. Te hagyományosan, ahogy cigányasszonyok szoknya, kendő, vagy így szoktál öltözködni? vagy Hát azt ilyen nem? nagy eseményeknél annál, ha főzünk, akkor mindenképpen bekössük a fejünket. Szoknyába abba illik járni, kislányok azok már nem szoktak, de igazi cigányasszony az nem hord nadrágot. Aha. De azért rajtad néha, ha vásárolsz, vagy otthonházi munkát Hát végzel, nagyon ritkán. hát egy modern nő vagy te is, nem? Hát megpróbálok én is mindig szoknyába járni. Jó, de fürdőkádat nem lehet szoknyába takarítani, azt nem mondja nekem senki. Meg tudnám mutatni egyébként, hogy lehet. Hát jó, mondjuk én szoknya nélkül sem nagyon tudom, hogy milyen a fürdőkád takarítás, bár nagyon jó vagyok. Egyébként Tibivel mióta ismeri, vagy hány éves korotokban ismerkedtetek össze? Hát én fiatalon mentem hozzá, még akkoriban nagyon szokás volt, hogy korán megyünk férhez. Én 14 évesen mentem hozzá. 14 évesen mentél hozzá? Azt a mindenit. Szerelem első látásra? Igen. Megláttad és azt mondtad, Hát ismertem őt, mert mi Ja. itt nőttünk fel mind a ketten. ez nem ez a bolt? Nem, ez a kocsma Ja, ez a része. kocsma. Ja, kocsma része. Ja, ügyesen Igen. a bolt mögött van egy kocsma. Igen, Gyerekeket vagy a tündit szoktátok elküldeni? persze. Kell neki házi munkát is végezni, meg ilyesmi? Kellene. Én például az én anyámnak én nem mondhattam nemet. Nem emlékszem olyanra. Én is így emlékszek a saját Hogy, anyámra. Aztán utána anyukám néha elmondja, hogy jó, ugyan nemet nem mondtam, de nem csináltam meg semmit. De hogy én úgy emlékszem, hogy ennél azért fegyelmezettebb voltam, mint a mai gyerekek. Hát ma sokkal könnyebben mondják azt, hogy Persze. most nincs kedvem, most nem megyek el. Igazából örülök, ha a leckéjüket megcsinálják. Jó napot! Sziasztok! Csokkolom! Csokkolom! Jó napot kívánok! Maga az Ilus néni? Ő az Ilus Én vagyok az néni. Ilus néni. Az Ilus, mert úgy mondta Ilus néni boltja. Igen, én vagyok az Ilus néni. Csokkolom, én Hajós András vagyok. Meg Fólik János néni vagyok. Jöttünk vásárolni kenyeret, meg hagymát, meg még egy-két dolgot. Hagymát? Igen. De mióta jársz ebbe a boltba? Én mióta tudom magam, mindig ide jártam. Már egy kislányként is ide küldtek? És az mit szól Ilus néni, hogy a fiúk, akiktől jöttünk el most a Tibiéktől, hogy valaki úgy mondta, hogy a cigánybolt. Azt tudja, hogy így hívják. Igen, De tudom. nem ez a hivatalos, de nem zavarja. Nem, miért zavarna? Hát én értem. Nem zavar, hát nagy része, tehát a vásárlónknak 80%-a cigánya. Tehát nem zavarhat, ha azt mondják, hogy cigány volt.
Mikor a boltból visszaértünk, akkor már rendes bulira készülődés volt. Akkor már ott emberek, pezsgés, nyüzsgés, mindenhol kinyitott üdítők, itt-ott egy tányérkaja, sürgölődés, gitár előkerült, már táncolás, éneklés. Azt már szeretem, amikor már így kezd oldódni a dolog. Nem tudtam, hogy hány óra van, meg ilyesmi, de az már ilyenkor nem is számít. Ez jó volt. És ennek a szövege, van valami szövege is ennek? Vagy ez csak inkább Hát, ilyen... Van szövege, persze. És miről szól? Hát egy lányról szól, hogy Ahide Vádina, az áld meg, Isten asztalán. Aztán mond benne ilyen cigány szavakat, hogy Isten áldja meg őt, meg ilyen a szerencséket kívánnak benne. És akkor még egy valamit tisztázunk. Jaj, bocsánat. Semmi baj. Hogy akkor most ugye kinek a születésnapja lesz? Igen, anyukámnak. És akkor miért ő dolgozik a legtöbben? Mert az ő születésnapja lesz. Ja, neki kell. Hát nem azért, mert egyébként ő tudja ezeket a hurkatőt és kolbászt, ő a legjobban ő ért hozzá, és azért jönnek még rokonok holnap. És De innen Vasváriból? Vasváriból Vagy messzebbről is? meg messzebbről is, igen, jönnek. És akkor azt szeretnék, hogyha te fogadnád őket, de úgy, hogy roma nyelven annyit mondaná nekik, hogy Savale tavem baktale, Savale tavem baktale, odel angyasztumen. Az Isten Odel. hozott titeket. angyasztú, Tumen. angyá, Odel angyasztumen. a stumen az a... Titeket. Aha, stumen. Hú, ezt majd leírjátok, nem? Leírjuk, és addig gyakorolod, és akkor úgy fogod fogadni a Jó, majd puskálom. rokonokat, oké? Stresszeltem. De nem azért, mert a nyelv, hanem azért, mert azért az ilyen helyzetek, hogy azt kellene mondanom, hogy szeretettel köszöntöm mindannyiukat, és Isten áldásával legyenek vendégeink, ehelyett azt mondom, hogy szeretettel öklözöm mindannyiukat, és éljen a cékla, vagy nem tudom, és akkor egy életen át rajtam röhögnek. Ti mióta vagytok együtt? 43 éve. 43 éve. Az szép. És akkor, hát nem akarok persze rákérdezni az ünnepelt életkorára, de akkor hány évesen ismerkedtetek meg, vagy házasodtatok össze? Hány évesek voltok? Hát Hány ő évesek volt 16, én 19. 16-19. Ez akkoriban nem számított nagyon fiatalnak, az normális volt. De ti is elég fiatalon házasodtatok, nem? Vagy Igen. legalábbis a Margó fiatal? Legalább a volt? Margó, igen. Én nem, én 19 éves voltam. Tehát Margó 19, Margó 14. 14. És akkor kellett valami engedély, vagy külön engedély? vagy Nem, ilyesmi? nem kellett engedély, mert elvittem engedély nélkül. Ja? Hát nem úgy, hogy elvittem. Nem, sokat. Kicsit udvaroltam hozzá, és elszöktettem. Aha. Az anyuka, apuka Igen. tudta, hogy most a bátyám oda járt hozzá be a házba, udvarolt hozzá, Aha. és akkor majd ez úgy Ez szokott romáknál lenni, így hogy szokott lenni romáknál, általában. igen, ez egy ilyen, nem megkérte, de tudott róla a szülő, és akkor elvitte. Ezt nálunk úgy mondjuk romáknál, hogy elszöktette. Úgy is illik, nem? Nekünk igen. És ez ma a manapság, ezeknek a mai fiataloknál hogy lesz ez? Vagy ti is így akarjátok? A ti, Hát nem igazán, Azt- ez Hát mi már nem ti igazán. már máshogy gondolkodtál. Más, igen. Alapvetően mi úgy gondoljuk, a mostani szülők, ez a generáció, én úgy gondolom legalábbis, hogy alapozza meg a jövőjét azzal legalább, hogy önfenntartó legyen, azzal, hogy egy szakmát vagy nagyobb iskolát elvégez, és akkor Na de és akkor mit tudnád csinálni, hogyha elkezdene jönni egy udvarló, és ugyanúgy megpróbálná, ahogy mondtátok, elszöktetni? Akkor mit tudsz csinálni? hát ez veszélyes Ez lenne. már egy nehéz dolog, mert előbb-utóbb a szerelem biztos, hogy ki fog valamilyen szinten jönni. És azt el tudnátok viselni, hogy jár valakivel, de aztán utána mással jár, vagy az már nem tetszene? Nálunk úgy van, hogyha egy lány férjhez megy, nem csak az megy férjhez, aki mondjuk templomba vagy polgárilag, hanem na most összeköltöztek, így mondom. Elszökteti, Nálunk az összeköltözik. élettársi kapcsolat az azt jelenti, hogy Hogy férj-feleség, úgy mondva, de ugye Akkor az nem szeretjük hivatalos. azt, hogy most egyik fiúról másikra, hanem akkor az úgy maradjon meg az a házasság, az egy olyan házasság legyen, hogy több éves. Na én azért nem irigylem azt a fiút, akinek egyszer majd el kell még előtte veled is beszélgetnie. Már pedig lenne el kell. Én azt láttam, hogy ők sem nagyon tudják, hogy ezzel mi legyen. Keveredik benne ez a cigányhagyomány, és
kicsit a cigány hagyományokra hivatkoznak, azzal, hogy akkor inkább még ne legyen semmi. Én nem tudom, 16 éves, mondjuk én 16 éves lányomnak se legyen udvarlója, mert szétvágom a kis fejét, de egyébként meg a Tündén, meg az én lányomon kívül úgy teljesen el tudom fogadni, ha egy 16 éves lány jár valakivel. Nem tudom. Nektek arról van véleményetek, hogy roma fiúhoz menjen, Ja, igen, magyarhoz menjen, mit szeretnétek? Egyáltalán belemertek szólni? Vagy? Igen, apám, meg azelőtt ugye szüleink, meg az ő generációja, az még ilyen elvárt dolog volt, hogy kimondottan fajilag, ugye cigány, olácigány, csak roma, ahhoz menjen leginkább. Valamilyen szinten én is elvárom, hogy roma legyen, olácigány, de már nem, ez nem általános. Ha esetleg olyan valakit mutatna be, igen. aki normális, jó gondolkodású, de nem cigány, akkor azért az nálad nem lenne. Nálam nem lenne probléma. És te mit szólnál hozzá? Hát mondjuk Nálam nem lenne probléma. Hát, de azért láttam a válvonásból, Igen, hogy azért meg mondom, hogy ő neki más a véleménye. nekem más. Mi nálunk másabb volt a helyzet, mint mostani gyerekeknél, tehát a mostani. Még az én gyermekeimnél is másabb volt, mint most az unokáknak. Még inkább a magyar fiúnak szokott nehezebb lenni a saját családjánál elfogadtatni egy roma mondjuk lányt. én roma lány. Így van, jól mondod. Itt ebben a párkapcsolatban ki az úr? Ott a főnök? Nem csak neki, az egész családoknak is. Igen. Ugye Azért az asszonynak is vannak. Is persze. Van neki. Például nem ad enni. Ha nincs mit. Ha úgy adódna, te tudsz főzni, nem? Azért egy Na most ide férfi tud főzni. Antáskám, én Nálunk nem 43 minden. éve együtt élek az asszonynal. Soha én enni nem kértem a feleségemtől. Tudtok kötelességét. Én hazajöttem a munkából, vagy bárhonnan, itthon voltam, kifőzött volt a tányért, kirakta, aztán építette, azt mondta, üljél le, egyél. Én nem tudtam az, hogy sosem mondom tojást, vagy főzek. Én nem tudtam el. Nem. Én sem tudok főzni. Átvágunk. Elég jó fűrész, ez könnyű a kezed. Még jobban így? Mi a nevetek vagy? Hát a brazil csapat. Egészségetekre. Tündi? De már túl vagy azon, már nem vagy zavarba így, ha emberek előtt kell énekelni, vagy izé, csomó versenyen, meg ilyesmi. Kisebb koromban Nagyon nehéz szerintem tehetséges roma fiatalnak, zeneileg tehetségesnek lenni, mert a külvilág szereti úgy látni, hogy na hát persze, cigányok muzsikálnak, az jó, de hát el kell döntenie, hogy oly lelele, vagy oly jejeje. Nem szokott együtt menni a kettő. Ha legközelebb látnál, neked sem lesz hibád. Ha rosszabb lesz a bánásnád, nem az én hibám. Fordulj csak más felé, nézd a házakat, nagy a kégeget. De sose gondolj arra, hogy én szerettelek. Most már csücsülj le. Most megint le. Apu is élvezte ám. Nagyon. Szeret téged kísérni, hát meg fogsz halni, ha egyszer más fogja kísérni. Nem? Nem, egyébként én szeretném. Befut egyszer, és lesz egy zenekarra, Szeretném, és ott hogyha fogsz ülni a tévé előtt, és azt fogod mondani, hogy örülök is neki, meg jaj, nem én vagyok. Annyi, mert szeretem kicsinálni, csak hogy annyira jó amatőr gitáros vagyok, hogy szeretném, Ó, hogy jó azért vagy te, jó vagy tényleg, hogyha valami jobb gitáros, És vagy ahol jobb tanulsz zenekar. Nyíregyházán, ott mi van ott? Hangképzés, szolfés, ilyesmi, vagy csak dalokat énekeltek? Ebben az évben iratkoztam be, itt szeptemberben Nyíregyházan a Vikár Sándor zeneművészeti iskolába. Hála
alapítványnak, hogy bejuttattak ide. Az jó, az nagyon jó, nagyon szép, erős hangod van, jól bánsz vele. Még szerintem nem tudod teljesen uralni. Tehát még néha azt látom rajtad, hogy úgy szalad ki belőled, és néha a hangod inkább azt csinálja, amit ő akar, nem azt, amit te. Nagyon sok tehetséges roma énekes van, és az az egy-kettő, aki az én ízlésem szerint a sok tehetséges közül kiemelkedő, az például mind az, aki neki állt egy idő után, vagy akár az elejétől kezdve saját dalokkal, saját gondolatokkal előjönni. Nem lehet örökké. I will always love you. Kit fog ez érdekelni? Még akárha ilyen csodálatosan és jól is énekli valaki, mint én. Azt a hurkát még megeszem, aztán tényleg szép durranok, elájulok, mert elég korán kezdődött a nap. Ti még régebb óta fenn. Nem baj, mert holnap úgyis sűrű program vár ránk, mert holnap ugye foci van, elmegyünk focizni. Foci? Persze. Hú, Roma fiúkkal. Nekem is kell futni, én nem lehetek csak szurkoló vagy? Nem, mindenképpen kellene valamit focizni. És aztán majd készünk persze természetesen a születésnaphoz. Gyakorolni kell azt, hogy fogadod a vendégeket. De azt le kell nekem írnod. Leírjuk, és egész nap azt fogjuk mondogatni. Jó, focizás közben. Na, egy egész mondat. Tavin baktale odel angyasztumen. Tavin baktale pach. Odel angyasztumen. Tavin baktalo odel angyasztumen. Megyünk focizni, jó? De nekem nincsen semmi ízém. Majd ott kérünk valakitől. És menjünk egy kicsit a roma fiúkkal focizni, mert nekünk minden 2 hetente foci van. Kötelező menni, várnak. Szerintem olyan 10 éves gyerek szintjén focizok. Hát csak nem. Gyere vagyok! Ó, nem figyeltem, bocs! Egyébként ez egy hivatalos csapat, vagy valami? Egyesület, vagy csak úgy összeálltok? Így összeállunk, mi ilyen kupákra szoktunk, kupameccsekre benevezni. Srácokat. Mint mi a nevetek, vagy? Hát a brazil csapat, ez a brazil csapat, itteni brazil csapat. De itt van nagy pályán is csapat. Igen, ebbe is játszanak egy pára. Az a Vasvári? Ez a Nyírvasvári csoport. Szevasztok! Elosztok, sziasztok! Sziasztok! Hajós András, mi már ismerjük egymást? Hello, Hajós András! Hajós András! Ők velük szoktunk minden 2 hetente összejárni, és akkor különböző kupameccsekre, mérkőzésekre benevezünk, és akkor jó eredményeket érünk el. Nekem nincsen cipőm, megpróbálom megúszni a dolgot, de most valaki, ha elmegy egy cipőért és hoz nekem... Elmentek, úgyhogy nem elmentek? Ó, de csibészek vagy szó. Mindenképpen. Mentő van a közelben? Nem kell, ez Hát én tudjátok, én egymagam el tudok esni a lépcsőn úgy, hogy nem régen van. én fogom fogni. Andris a sportszerűen, oké, Igen, mindenki. igen. Szóval. de szívesebben úsztam volna ezt a focizást, de hát emberkedni kell. Vegyük át, mi is kell a focihoz. Erre emlékszem. Nem a Laci! Köszép! Leszek. A felnőtt fejjel tanultam meg focizni, gyerekkoromban is fociztam, de a szemüvegem azért viszonylag akadályozott ebben. Ha azt veszem, akkor 35 éves koromig 1 gólt rúgtam, azt is a hátammal, amikor a saját kapusunk hátba rúgott, és mire az ájulásból magamhoz tértem, addigra kiderült, hogy a hátamról öngól lett. Na mehet? Mehet! Kifejezetten nem futballista testalkatom van, tehát ilyen magas, vékony lábakon ingó, gömbszerű felsőtesttel futni. Lassú vagyok, nem jók a reflexeim, és a fociban ráadásul az is a nehéz, hogy az ember gyerekké változik, és elfelejti, hogy milyen a teste, és tényleg elkezd futni. Jön az adrenalin, úgyhogy egy picit túlhajtottam magamat, de remélem nem látszott rajtam, illetve nagyon büszke voltam magamra, mert egy ponton egyszerűen abba hagytam.
A sportnak megvan az a kedvező élettani hatása, hogy a jó ízű táplálkozás egyik legnagyobb akadályát, a lelkiismeret furdalást csökkenti. Természetesen attól, hogy infarktusosra rohantam magam 12 perc alatt, nem dolgoztam le semennyi kalóriát, de az az érzésem támad, hogy most már kérem, én sportoltam délelőtt, akkor ehetünk bátran. Jó napot, sziasztok! Állom. Megjöttünk a fociba. Na, asszonyok már végre megint dolgoznak. És milyen csinosak vagytok. Megint az ünnepel csinálja a főmunkát. Hogyha már kész van, akkor aki Nem megy elmondja. nélküle semmi. Ennek ő a mestere, ő tudja a legjobban. Mi nem tudjuk. Ennek az a neve, hogy bokoi. Rományi bokoi. Kenyere. És ez miben más, mint egy valami, ez kenyér? Vagy valami Lényegében, hát igen, az pótolja. Csak és ilyen kelesztet, vagy van benne élesztő, vagy ilyesmi? Szódabikaóna van benne, meg liszt. Ki lesz szaggatva kicsire, vagy ilyen lepényszerűen? Lepényszerűen. Ezt meg zsírba fogjuk sütni majd. Zsírba? Mint egy ilyen lángos, vagy fánk, olyasmi? Olyan, mint a lángos. De jó. Sem az. Te is meg tudod csinálni, Tündi, ezeket a dolgokat? Ezt minden kislánynak meg kell tanulni. Mert egyszer az ura esetleg azt mondja, hogy Kellene, na, hogy azt kéne akarná. egy. Mi a neve? Rományi bokoi. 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 Rományi bokoi. Tényleg, tudom én még a köszöntő mondatot? Igen, az Tavem gyakorol. baktale odel angyász tumen. Gyerekek. Meghúznád a tésztát. Meghúzom. Még jobban? Így ki? Igen, kicsit vékony legyen, mert átcsüljön. Jó. Mehet az olajba. Mehet az olajba? Kifröcsköltem az egedet, hogy lehet más? Villával kellett volna betenni. Nálunk mindenhol a nők voltak a főnökök. Én abban nőttem föl, hogy mindig a nők mondják meg, hogy nem, vagy csak már a vége felé egy ilyen nézéssel a férfiakat belülről rettegésé rohasztják. Nagyanyám, anyám, nagynénéim, feleségem, talán az anyósom az egyetlen, aki szelídebb. Nagyon finom. Nagyon jó. És milyen tendőnk van még a vendégségig? Átvágunk. Ketten. Örülök, nekem valami hasznom van. Vágunk egy kis fát össze, rakunk tüzet. És hol a fa? Itt van hátul, vagy el kell még érte menni? Nem lopjuk a fát, van fa. Megvettük. Van fa, szereztünk fát, és akkor itt vágunk össze. Fűrésszel, Fűrész vagy kecskeláb. Fűrész. Ja. Fűrésszel. A cigányoknak a tűz az egy fontos dolog, nem? A cigány Kis zászlóban is csakoron van ilyen tűzkerék, meg ilyesmi. A tűz az valami, Igen. biztos a vándorló évekből, vagy abból. Valami abból miatt, jön. igen. Kisebb koromban mindig olyan 6-7 évesen, mindig apukám hazajött, ugye Budapesten dolgozott, akkor másnap estére az összes cigánytelepen ott végig tábortűz. És az volt a jellemző, hogy előjött a gitár, a brács, stb. És akkor éneklés, tánc. És ilyen versenyszerűen táncoltak az emberek. Ja, hát igen, mindenki megmutatta, Olyan, hogy mindenki megmutatta, hogy saját figurái meg. Igen, és akkor... És ha valaki nagy táncos, akkor annak híre ment, nem? És Hogy akkor voltak ezek a botolós táncok. Na most majd megmutatja a Ja. Fater. Na pont amikor a hagyományos cigány férfi szerep a segítségemre lehetett volna, hogy akkor bezabáltam, akkor tényleg úgy bedöltem volna egy kicsit Bud Spencer-t nézni, vagy csak akár gitározgatni, vagy Tündit hallgatni, vagy valamit gyakorolni. De hát akkor jött a favágás. Andriskán vágunk egy kis fát. Na de ez most még kevés lesz egy tábortűzhöz, nem? Vagy még galjakat is rakunk rá? Vagy? Még rakunk rá kis limlomfát. Ja, de ez kell. És akkor úgy összerakjuk. És két oldalról, vagy hogy gondolod? Vagy te csak egyedül? Nem, te is. Én is? Mindenképpen. Fűrészeltél már? Fűrészeltem már. És nyilván, hogy te veszed fel a fát. Persze. Szeretem azt, amikor emberek úgy ismerkednek meg,
hogy van egy közös feladatuk, és csinálnak valamit, és akkor bigyózunk, ezt most össze kell rakni, és akkor nem az, hogy ülünk egymással szemben, és te mit gondolsz az életről, meg te milyen ember vagy, és neked mi a kedvenc színed? Értem, hát én meg úgy vagyok ezzel, hogy valamit csinálunk, és akkor kiderül, hogy ki az, aki izgága, ki az, aki főnök. Elég jó fűrészesz, könnyű a kezed. Hát így most kellett mondani. Hát apámmal fűrészeltem, azt hiszem. Meg ez ritmus, tudod, a zenészeknek volt olyan ritmusérzéke. Ja, ez jó lesz, vagy még? Nem, jó is szerintem. Volt olyan télen, hogy egyedül összevágtam egy télire való tüzeléshez fát, fűrésszel, kint a hóba. Hát ez egy jó napos munka, nem? Több is? Én szeretem. Jobb, mint kondizni, nem? Ettől nő a karod. Nem nő? Szerintem ez nem Fizik? komoly. A foci? Az. Az Azt komolyabb még volt? holnap is fogom érezni a lábamban. Aha, az biztos. Ez igen. Na, Nem, ez frissebb annál. vékonynak látszott a fad, de erős. Igen. Kész, oda a művészkezem. Az biztos. Hogy fogunk gitározni délután? A buli. És hol lesz a tűz? Hát szerintem legyen itt, nem? A tűzrakás, azon mindig összeveszik apa és fia. Igen? Mert mindenki jobban tudja. Igen? Ja, hogy értem, hogy az egészet ki akarod rakni alulról. Igen, az alja is, hogy ne égjen annyira oda. És akkor úgy. Háromfajta tűzrakás van, amin össze lehet veszni. Az egyik, aki abba hiszik, hogy ilyen gulát épít, tudod? Aha. És akkor alá galjakat, meg papírt. Igen? Van, aki egyből csak keresztbe rakja. Úgy egymásra így rá. Igen, és van, aki meg csak egyszerűen összetöri és kupacba. És szerinted melyik a szakszerű? Melyik a jó? Hát szerintem az a jó, hogyha ilyen gulát rakunk, nem? Az igazi tábortüzem. Az szerintem az jó lesz. Ez az. Majd kijönnek az asszonyok, és majd mindjárt azt mondják, hogy Nem jó. jaj, nem oda kellett volna, Aha, lehet, hogy az lesz rakjátok át tényleg. máshova. Jó lesz, az így jó lesz. És mikor kell mondani? Most? Tamen baktale odel agnestumen. Ale sajdeme taj baktalo. Savale, Ugye di, hogy andad a helyzet, hogy jász, hogy drágodél, hogy Ikatica néni adjász, hogy részjetszik sukárber. Hogy drágodél te dél az orbakszaszti po lungo trájo. Lako családo, i cára i luma, andi laki bérsat és ráj gyönyörködinén. Ando szászi pandolási porok. Amen, bacali. Amen, André, Savale. Amen, André, molecine prala. Amen, Jean-Mai André. Hát jelentum én misto. Jean André. És most is csak, ha úgy látom, a férfiak isznak. Savale, najim sa ráka teávlinde. Mamako születésnapon. Drágo délite déltum én szaszti pozol lungo trájo. Andriskám, vitut? Drágo délite dél szaszti pozol lungo trájkáj máskal a mendáve. Isten adja neked erőt, egészséget, hogy itt vagy. Nagyon örülök meg. Közöttünk vagy. Isten áldjon titeket, hogy befogadtatok, meg a mamának is sok egészséget és boldogságot kívánok. Egészséget. Mama az egész ünnepséget egyébként olyan zokszó nélkül vette. Nagyon szép volt, ahogy a férjével, amikor kellett, azért táncolt. Igazából azzal ünnepelt, hogy azért látszott rajta, hogy így azért örömmel néz végig mindenki, hogy na hát ezek az ő unokái, ezek az ő családjai, de dolgozott végig. Nem lehet később egy kicsit. És hogy kell? Én csapkodni nem tudok. Én nem ilyet táncolok, de köszönöm szépen. Valahol nagy táncos voltam.
Gondolom azért, mert nem voltam józan, amikor táncoltam, és ezért nem érzékeltem, hogy nem vagyok a nagy táncos. Berángattak táncolni hirtelen, amitnek tudom, hogy nem lehet tehát hogy nem szabad nemet mondani, az lehetetlenség, akkor inkább hülyét kell magamból csinálni, ha úgy adódik, de egyébként ezt ők meg nem úgy veszik. De megölsz, pater! Na és mi csinálják vele? Össze! Nekem a roma házi buli nagyon megy. Sajnos volt egy korszakom, amikor ebben erőteljesen megmerítkeztem és részt vettem. Nagyivó, nagy táncoló, nagy gitározó, nagy éneklő voltam. Nagyon szeretik azt, ha valaki, a gádzsók becsatlakoznak, ha énekelnek, ha táncolnak, ha gitároznak velük. De nem szeretik, ha gúntűznek belőlük. Úgy érzem, hogy ebben én érzem az arányt, egészen addig, amíg be nem rugok annyira, hogy minden mindegy. Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, anyu, boldog szülinapot. A mama végtelen terhelhetőségének a legszebb képe az volt, amikor meghozták a tortát, ami egy fél asztal nagyságú volt, és szépen rárakták a mamára, hogy akkor örüljön a tortájának. A kizókszó népi fogta azt, majd elkezdte felszelni és mindenkinek szétosztogatni. Innentől kezdve aztán már oldódás volt, aztán kezdett egy picit a nap is lejjebb menni, és akkor ilyenkor, ami mindig akkor van a nyugipont egy buliba, akkor indul be a buli, gyerekek rohangálnak, asszonyok tesznek-vesznek, férfiak isznak. Itt persze visszacsapott a nagy káposzta stratégia, mert volt mire folynia a pálinkának, 16 ilyen kis valami káposzta tölteléket ettem meg. Gondoltam, a között elfér. És aztán jött a belazulás, de tudok már rá figyelni, nem iszom túl magamat. És a bandi update? Én nagyon jól éreztem magam a cigányoknál, illetve hát nem általánosságban a cigányoknál, hanem a rostáséknál. Jól tartottak, etettek, itattak, mulattunk, találkoztam egy tehetséges énekeslánnyal, akiről szerintem még fogunk hallani. Voltak persze nyilván előítéleteim, félelmeim, tévedéseim, de olyan nyitottan mentem oda, mi más tehet az ember, ha levágják egy dobozba az udvarra. Köszönöm szépen, hogy befogadtatok, meg köszönöm a programokat. A focit kihagytam volna, mert fáj a térdem, és köszönöm, hogy itten felforgattam az életet, de azért beleláthattam, hogy éltek. Szevasztok! Egészségedre! Nagyon örültünk, hogy itt voltál. Köszönöm szépen, megyek is tovább. Szépen aludni. Én köszönöm. Haza. Szevasztok! Szia, vigyázz magadra! Hello, szia! Vigyázz magadra, Andris! A poharat elviszem, hát ha még valahol vigyázz adnak. magadra! Szia, jól legyél! Szerintem vigyetek még el máshova is, de azért ezt bejelöltem, hogy
Ha nagyon nem találok semmit, akkor ide visszajövök. Kettő. 3. Tartod. Most megcsináltam gondos munkával Kelemen Anna méretbe. Ja, hogy ez csúszik hátra. Így. Hoppá. Hátra húzzuk. Hát ezen túl sokat nincs mit gondolkodni. Hát ezen nincs.